Na, haló, megérkezett a játékba az Ultimate Team of the Season egy frissítéssel együtt, ami behozta a playstyle-okat, de erről nem fogok most beszélni, hiszen a pack openingért vagyunk itt. Van 11 Ultimate Team of the Season draft voucher, meg egy pár darab sima Icon draft voucher, szóval ezeket fogjuk elnyitogatni, hát ha dob valami jót a játék. Igazából nincsen olyan lap, amire vágynék, de nyilván 119 plusz meg az exchange-ekhez nagy értékű lapokat. Úgyhogy nyissuk is az elsőt. Az egy Yilmaz, zseniális. Jött ilyen új effekt is, de nem tudok mit kezdeni vele. Szulc, jó van. Kövi. Pedro Goncalves, hát ez zseniálisan, nem baj. Gamből nyitunk még. Igen, hoppá, első walkoutunk. Angol, leftback. Ez egy Nico O'Reilly. Rendben. Következő. Még egy walkout. Spanyol. Cam. És ez egy Asensio lesz. Nem rossz így kezdésnek. Nyilván nem ezekből várom a megváltás, de azért nyilván nagyokat jó lenne nyitni. Spanyol CM. Ez egy Pablo Fornás lesz. Hát ennyi lett a Icon Draftból a nyitás, úgyhogy áttérünk az Ultimate Team of the Season draftra. A kettesre ugye, mert nekem csak onnan kellenek játékosok, hiszen az egyesből már kiszedtem Ronaldót, meg a többi amúgy se kell, úgyhogy vagy kicsit Jamalt szedtem ki, nem Ronaldót. Úgy nyissuk az elsőt. Harry Wilson, zseniális. Következő. Enzo Fernández. Aha. Jó van. Kövi. Na, végre egy walkout a 4500 gemes pont draftból. Aha, jó, Fortunis. Zseniális. Jó van. Következő játékosunk. Azaz. Jó van, Kövi. Aha, Osé. Jó, oké. Jó. Következő. Igen. Al-Dafsari. Hát, faszom. Jó, Kövi. És még walkout se, ez zseniális ez a játék. Aj. Na, Mark Mercado. Hát ez, testvéreim, ne nyissátok, mert ez semmire nem jó. Lagerbilke. Csak 2 van. Aj, Osé. Aha. És egy Højlund. Hát az rohadt jó. Ez nagyon jó. Na mindegy is. Hát ez... Sobba sincsen már semmi, amit tudnánk nyitni. Szóval ez gatya nem jött össze. Azért nézzük meg, hogy jött mennyi sárd. Ugye tényleg hát van 68 ezerünk, úgyhogy ebből már ma kiszedegetés lesz, mert Ultimate Team of the Season lapokat ki kell szedjem. Van így mennyi? Nem tudok számolni. 70.700. Csű. Hát szerintem én most elkezdem majd nyitogatni. Hát igen, ebből nem fogok kinyitni semmit, már fölösleges. Szóval én ki fogom nyitogatni a Ronaldót. Faszán be is lépek exchange-be, aztán király. Van 217, 316, meg 415, úgyhogy már csak Ronaldo lapja kell. Na, itt is van, kiszedtem a keretből, átraktam minden traint, meg mindent, aztán fasza, 123-as Ronaldo Power Shot playstyle-al, rajta van minden, ami kell, úgyhogy zseniális. 123-as Ronaldo érkezik a csapatba, ez egy nagyon jó nyitás, vagy hát kiszedés, úgyhogy ja. Na, szóval tegyük is be a keretbe, nyilván Dembélé helyett berakjuk, feltraineljük, meg a skill pontokat elosztjuk rajta. Már itt átraktam egy sima aranyjátékosra, úgyhogy 29-es szinten lesz így hirtelen.
Mindjárt megkeressük. Ilyen Petrovicsra raktam rá. Hát igen, azért már trainer is nagyon sok statot kap. Meg még ott vannak a skill pontok. Ugye ezeknek már új skill pontjai vannak. Szóval sokkal erősebb statjai vannak az Ultimate TOTS lapoknak, meg is nézzük. Hát igen. Azért ez nem gyenge az a helyzet, tehát majdnem 3 statja is 200-on van, a lövése az majdnem 220-as, tehát ez hihetetlen. Szóval így néz ki, megnézzük, hogy majd még kit tudunk kiszedni. Na szóval, közben én kiszedtem a hétvégi 4 draft vouchert a challenge-ből, úgyhogy azt még elnyitjuk gyorsan. Hát, ha kapunk valami extrát. Az első az egy Alberto Costa, hihetetlen. A következő az egy Goto, jó. És a következő, Bonsuba, jó van. A Lucsót nézzük. Jó, legalább Walkout, Amerika CDM. De hát igazából exchange miatt jó, de nem jó. Mégsem, úgyhogy, ja. Megnézzük, mi lesz így. Szóval szerintem megpróbálok keresni valami módot, hogy tudjunk még nyitogatni, aztán visszajövök. Na szóval, megvettem Jacobo Ramonnak a lapját, hiszen ő lesz a következő Ultimate Team of the Season játékosom. Úgyhogy kiszedjük szépen, 118-as lapja van, Quickstep Playstyle-lal, ami szerintem nagyon jó lesz neki, gyorsabban fogja utolérni a védőket. Úgyhogy azt hiszem, meg is van hozzá minden lapunk. Nem, 116-osok kellenek, úgyhogy én őket most kiszedem, ezeket elintézem, aztán szedjük is kifele őket. Na, megvannak a szükséges játékosok Jacobo Ramon kiszedéséhez, úgyhogy ő lesz a következő játékosunk, ami zseniális. Úgyhogy be is rakjuk őt Van Dijk helyére, mert a legkisebb óerő CB-nk, úgyhogy Defender, nyilván defending fizikát rakunk rá, úgyhogy hoppá. Training, aztán van másik lapom, akit rá tudok tenni. Openda, tökéletes. Úristen, milyen statjai vannak neki is. Jézusom, 217-es defending. Húha, 220-as badge miatt. Hát ez egy vadállat lesz szerintem, 196 centiével. Gyors is. Hát igen, azért ez párosítva mondjuk egy Gabriellel. Na mindegy, majd még, aztán még fogok kiszedni, de azt még mindjárt kitalálom, hogy kit, úgyhogy majd jövök. Na, el is döntöttem, hogy ki lesz az, amit láthatjátok, Vitinha testvérem, szóval ő is Ultimate Team of the Season lesz. Neki egy pink passza van, ami jónak tűnik, hogy szűk helyekre be tud erősen passzolni, szóval erős lehet. Ugye már kiszedtem itt minden lapját, még Rikelmét kiszedjük, hogy be tudjam rakni exchange-be, de ez már csak apróságok. Úgyhogy igen, Rikelme is belemegy, és itt is van Ultimate Team of the Season, Vitinha, úgyhogy ő is kerül be a keretbe. Nyilván most Beckenbauer ott van, de Vitinha lesz ott. Őt viszont felrankoljuk sárgára, mert a CDM pozi miatt kell. Úgyhogy 700-at rárakunk. Igen, hát ő is biztos van, a box-to-box scoring, dribbling, rárakjuk, az biztos. Meg szerintem fizikál, kicsit gyenge, defendig az annyira nem fontos neki, mert nem az lesz a fő feladata nálam. Úgyhogy rakjuk is át már. Azt hiszem csináltam lapot. Igen, Igor Pasau, úgyhogy úristen, hát ez se a gyenge lapok közé tartozik, az biztos. Pű, hát ez nem is tudom, mit mondjak erről, zseniális lap. Már 3 Ultimate Team of the Season kiszedtünk. Hát azt hiszem, hogy még 2 talán ki tudok szedni. Most még meglátom. Marcos Llorente az biztos, mert ő nagyon olcsó. Úgyhogy azt hiszem, hogy ő lesz majd a következő játékosom, de majd még meglátom, hogy mi legyen. Szóval, hát még Nico Paz, nem gondolkozok, de nem biztos, annyira nem jön be, meg
ugye hát Dembélé az nagyon jó lenne, mert brutál erős. Ugye Marcus Llorente az olcsó, úgyhogy őt valószínűleg kiszedem, mert ő nem kerül sok mindenbe, tehát egy 117 lap kell hozzá, az lófasz. Úgyhogy ezen még gondolkodok egy picit, aztán visszajövök. Na, az van, hogy eldöntöttem, mi lesz, úgyhogy szépen Dembélét kiszedjük sárból, úgyhogy így lesz 30 000 sárdunk, ami marad. Szóval Dembélé meg is érkezett, úgyhogy Harry Kane ki fog kerülni a keretből, mert sajnos őt nem szeretném átváltani, mert szerintem nem olyan jó az Ultimate Team of the Season lapja, se 5 week foot, se semmi, stamina is rossz, úgyhogy Dembélé mellett döntöttem, szóval szépen fel is rankoljuk pirosig, hogy bele tudjuk rakni exchange-be, és aztán kiszedjük az Ultimate Team of the Season lapját, és még egy kell, jó, pirosan van, mehetünk is az exchange fülbe, player exchange, és akkor Dembélét szépen kiszedjük. Előbb kiszedem hozzá a játékosokat, és aztán szedjük ki. Meg is érkeztünk. Itt van előre bejelöltem. 2 darab McTominay-t megveszünk, mert ő a legolcsóbb. Tehát ez egy 11 000 sárba fog nekünk kerülni. Jó, egyszer, és akkor kétszer meg is vagyunk vele. 2 darab McTominay, meg is exchange-ba szépen. Kell még 116-os lap. Igen, 117-et írtam, de mindegy, úgyhogy 116-osat fogunk kiszedni. Itt 2500 a legolcsóbbak, úgyhogy azt fogjuk szedni. 3 darab kell, azt hiszem, úgyhogy azt ki fogom szedni őket. Igen, 2500 Pavlidis, tökéletes, becsbe sincs meg, úgyhogy jó lesz. Álvarez is jöhet. Ő sincs még meg, úgyhogy őt szedjük. És még Fermin López tökéletesen összejött. Szóval ugorhatunk is a Player Exchange-be, és akkor Dembélét szépen kiszedjük. 2 McTominay-t berakjuk. 3 116-ot. Jó, és még kell egy 115-ös játékos is, vagyis 4 darab pontosabban, de ők már nagyon olcsó játékosok, szóval 1400-1300 sard, úgyhogy nem nagy tétel. Mondjuk viszont nagyon megcsappant a sartszám, úgyhogy valahogy szereznem kell majd még a későbbiekben, a kövi eventekből talán jönni fog. Úgyhogy jó, van még egy endikát is kiszedünk. De jó, hogy mindig walkout-tal nyomja. Egy Perrone is jöhet. Na, fasza. És akkor meg is van Dembeléhez a szükséges játékos mennyiség, amivel ki tudjuk őt szedni. És itt is van, úristen, ez a Dembélé Tricksterrel, már a bétában is nagyon erős volt a Trickster, tehát nemhogy itt. Úgyhogy nagyon erős, szóval, ja. Még már Llorentét megpróbálom kiszedni, aztán majd jövök. Na szóval kiszedtem Llorentéhez a szükséges játékosokat. Ez sajnos azzal járt, hogy Harry Kane is kikerült a csapatból, ugye mert Dembélé jött, szóval most Harry Kane beletesszük, hát ezt ne csináljátok utánam, de én nem tudom már használni, mert nem fér be sehova, egy pozíciót tud, ott meg már van Ronaldo, Dembélé meg jobb, úgyhogy teljesen mindegy. Láthatjátok, ott bekerült már Dembélé is, és itt van Llorente lapja is, amihez már csináltam training lapot, egy Kosticsot. Úristen, hát ez nagyon jól néz ki ez a csapat. Én azt mondom. Jött 3-5 darab Ultimate Team of the Season játékosom, meg ugye már előbbi napokban már kiszedtem Jamalt. Szóval így néz ki most, úgyhogy ennyi. Na csá!